És már itt is vagyunk, folytatódik a nápolyi. Na Csenge, figyelj, most egy találós kérdést fogok neked föltenni, úgyhogy természetesen mindenki találgathat. Több ezer éve ismerjük, használjuk, kezdetben csak eleségként tekintettek rá, majd felfedezték gyógyító hatásait, folyékony aranynak is nevezzük. Na mi lehet ez? Hát én azt gondolom, hogy ez a méz. Hát persze, mert hogy itt van az asztalon. Hát persze, hát ebből ki lehetett találni, és erről is fogunk most beszélgetni. Üdvözöljük itt a stúdióban Molnár Tamás méhészt. Szép jó estét. Jó estét. Jó estét, köszönjük szépen, hogy itt vagy velünk. Na mesélj, honnan ez a méz szerelem? Hát ez végeredmény nem szerelemnek indult, hanem kedves édesanyám elváltak a szülők, aztán férhez ment újbolt, és ez a mostohapuka méhészkedett. Na így kezdődött ez a történet. Eleinte nagyon sokat segítettem a vándorlásokba, aztán mindig mondta, na fiam, akkor gyere, és akkor egyre többet kivitt a méhesbe, méhészkedni, tanítani, oktatni, és ezáltal így lassan szerelemmé változott ez az egész szakma, amit hát életem során se gondoltam volna, hogy ez így fog történni, mert eredetileg a szakmám a szobafestés, mázoló. És lett belőle méhez. És lett belőle méhez. Ez egy kicsit azért arrébb szakmától. Ugye ez nem csak egy szakma, ez egy szerelem is, tehát ezt tényleg szívvel, lélekkel kell csinálni, én úgy gondolom. Igen, nagyon jól mondod, mert aki nem szereti a méheket, abból nem is lesz jó méhész. Egyébként a méhészeknek egyetlen nagy hátránya van, hogy el kell viselni a méheknek, a szúrásának a fájdalmát. Ezt valaki nem tudja megtanulni és fejbe helybe rakni, akkor nem is lesz jó méhész. Hány méh csípet már beszél? Hát szezonálisan több száz egyébként. Atya úristen! Váltsunk is témát, mert egyébként én allergiás vagyok erre a dologra, úgyhogy hoztál, rengeteg gyönyörű méz van itt az asztalon, szebbnél szebb. Kezdjük azzal, hogy ugye nem csak különféle mézfajtákat lehet készíteni, meg akár ízesítésben, hanem ugye mást is, de ez miből van igazából ez a gyertyák? Ez mély viaszból van egyébként. Igen, a gyertyák legjobban, meg a legszebben mutatnak a fedelezésből leszakított viaszokból van, az a legtisztább méviasz egyébként, az a legszebb, legsárgább, és abból lehetnek a szép gyertyákat önteni. Lehet ezt úgy, hogy mondjuk alapkategóriákat nézünk meg először, és akkor utána... Igen, vannak alapkategóriák, ugye ez a vegyes virágmézünk, az akácmézünk, ez a legalap, ami legjobban fogy a piacon, aztán jön a repcemézünk és a hársmézünk. Ezeket keresik legtöbben a piacon egyébként. És akkor utána ezeknek vannak még különböző ízesítései, vagy miből készülhetnek? Milyen különlegességből készülhetnek? Vannak olyan mézeink, ami kimondott nektárból vannak. Ezek fajta mézeknek nevezzük. Ami nálunk megtalálható, az a erdei méz, a gesztenye méz, napraforgó méz, selyemfű méz. Ezek megtalálható mindig. Ez nektárokból van. Van a ízesített fajtánk, amiket hát sok kísérletezés után ugye sikerült eltalálni a komponenseket, hogy ízre, zamata nagyon finom legyen. Ez a csipkebogyó mézünk, a bodzás mézünk, és nagyon sokfajta gyógynövény mézünk van. A gyömbéres, kakukkfüves, citromfüves mézünk, amik nagyon keresettek egyébként. Én most lehet, hogy egy rettentő buta kérdést fogok föltenni. Nyugodtan mondhatod, hogy tényleg ez egy buta kérdés volt, de engem ez mindig is érdekelt, meg szerintem a nézőket is, hogy ennyi fajtát hogyan lehet megkülönböztetni? Tehát, hogy vannak azok a területek, ahova kihelyezitek a méheket, és akkor azt mondjátok, hogy na most az akácnak van a szezonja, akkor most az akác megy, és akkor azt kipergetitek utána. Így van, nagyon jó kezdted el egyébként. Általánosan mélylegelőkre visszük a méheket. Nekem hunorakodón van, ami azt jelenti, hogy alul van a fészek, egy ráccsal el van választva, hogy az anya ne jöjjön fel a méztérbe, ugye. Már ha feljön a méztérbe, akkor ott elkezdi a fiasítást csinálni, és akkor azt tönkre teszi ugye a mézet. Na, a másik, ugye, amit mondtál, hogy mélegelők. A mélegelőkre kivisszük, az úgy történik, hogy minden virágnak megvan a szakirányú virágzása. Hát mostani időszakban már igen, keményen gondolkozni kell, hogy mi már sok virágzás egybefolyik, és akkor általában a mézteret üresen visszük oda.
és akkor ez a méztér, ha van megfelelő időjárás, szél, nap, eső, volt, beázott a virág, vagy a termény, akkor az nektártont. És ezeket a méheket ugye behordják a kaptárba. És amikor ez kezd levirágozni, akkor a méhész gyorsan kimegy, és akkor megnézi, hogy mennyit gyűjtettek, és akkor ő a teli lépeket elveszi, és kipergeti. És a következő mélegelőre megint üres lépekkel indul neki. És akkor ezt tudjuk, hogy általában 70%-ban ez fajta méz lesz. Úgyhogy ez vándorlással kell egybekötni állandóan, úgyhogy résen kell lenni. Egy virágzási időszakban egyszerűrítitek ezeket a kaptárakat? Vagy ez hogy? Hát mostanában igen. Uh-huh. Mostanában igen. De volt arra egyébként precedens, hogy akár többször így is így van, kellett. Így van. Volt, ami nagyon szokott régebben, nagyon sok mézet adott, az az akácméz, és a napraforgó vegyes méz, azt többször pergettünk, igen. Mi az, amit a vásárlók legjobban keresnek? Hozzá mernek-e nyúlni az új ízekhez? Vagy inkább a hagyományos? Hát, mikor nagyon jól mondjuk, hogy csináltuk a ízesített mézeket, akkor igen, kóstoltatni kellett, hogy megismerjék ezt a terméket. De nehezen nyúlnak hozzá, ezért kell kóstolókat adni. Megkóstolják, ízlik nekik, és akkor ők innentől kezdve már megy a szájról szára, hogy ez nagyon finom, innen vegyétek, és akkor így elterjed a... Én nagyon szeretem egyébként a mézet, igen. Imádom. És nagyon sok jótékony hatása is van, ugye, a méznek? Igen, igen. Főleg a fajta mézeknek, ugye mindegyik fajta méznek megvan a saját jótékony hatása. Egy pár példát tudsz súgni? Hát mondjuk például az akácméz, ugye az nagyon jó csonterősítő, szívizom erősítő, immunrendszer erősítő, ugye megfázási tünetek kezelésére nagyon jó. Akkor például a selyemfő, annak a legerősebb a gyulladás csökkentő hatása, ez ilyen égési sebekre is lehet alkalmazni egyébként is. Allergiásokra, vagy aki nagyon allergiás a vegyes mézre, nagyon kevés benne a pollen, úgyhogy azoknak is tudom nagyon ajánlani. Ez melyik méz? Ez a selyemfő méz. Van ilyen, bocsánat. Azért, mert a selyemfőnek nincsen pollenje, ezért nem is hordják be nagyon a kaptárba. Nektárt ad, és ezért jó ilyen allergiásokra, aki pollenallergiás. Mert itt a beszélgetés előtt ugye azt mondtam, hogy nagyon szeretem a mézet, meg mindenféle mézes terméket, de valahogy nekem, hogyha például fáj a torkom, akkor nekem nem segít az, hogyha én egy kanálmézet elszopogatok, és akkor itt a megoldás, hogy igen. Valószínűleg azért, hogy a pollenallergia, és akkor olyanokat kell fogyasztani, igen, és az irritálja a torkodot, és azért lehet, hogy be is dagad egy kicsit, és nem érzed jól magad. Én nekem muszáj ezt megemelnem, mert gyerekkorom egyik kedvence. Lépesméz. A lépesméz. Te szereted? Igen, én minden mézet imádok. Azt akartam kérdezni, hogy van-e ilyen, hogy méz túladagolás, mert én akár minden nap is képes van, lennék. Van, igen. Hát az enyhe hasmenést okoz egyébként. És egyébként akkor milyen gyakran kellene nekem ennem mézet? Hát napi szinten olyan minden reggel, este egy evőkanállal az simán el lehet szopogatni egyébként, de nagyon szoktam ajánlani mindig kávéba, vagy tejába, vagy italba, és akkor megvan a napi szintű bevétel mézbe. Tehát akkor abszolút ez megengedett. Így van, csak egy a lényeg, hogy 40-45 foktól ne legyen forróbb az ital. Ez egy nagyon fontos gondolat különben, mert ugye mindenki azt hiszi, hogy ugye leforrázzák a teát, és akkor rögtön már ízesítjük is, és így tehát van. Nagyon fontos az. Illetve én úgy gondolom, hogy mint minden egyes terméknél, minden egyes élelmiszernél, ugye itt is, hogyha már hővel érintkezik, vagy akár egy süteménybe belesütjük, azért ott gondolom, hogy egy picit csökkennek ezek az pontosan, értékek, a vitaminértékek. És azért nagyszerű nekünk a ízesített mézek például, mert ugye 45 foknál nem melegszik túl, ezért minden aroma, illóolaj, vitamin, az benne van a mézbe. Mert a méznek van egy nagyon rossz tulajdonsága, nagyon kevés a víztartalma. Így, ami vizet kivon, az mindenből. Úgyhogy mikor keverem, az teljesen azok a gyógynövények, az mint ha ősz lenne is megszárad, mikor kiveszem, annyira kiszívja belőlük a enzimeket. És hát ugye hoztál még egy kis üveget, ugye ez a propolis tinktúra, ugye ami itt a Covid idő alatt is egy ilyen nagy szenzáció volt, ez erről az, mit lehet igen. tudni? Hát ez a propolis tinktúra, ugye ez
egy természetes antibiotikum, nagyon erős a vírus és baktériumlő hatása egyébként, és ezért szeretjük ilyen megfázási tüneknek, torokfájásnak nagyon jó. Nagyon jó a fájdalomcsillapító hatása és gyulladás csökkentő hatása is. Egyébként a méhek is ezt az egész kaptárt bevonják ezzel a propolisszal, hogy ugye a baktériumok ellen ők is ezzel védekeznek. Én még rengeteg mindent tudnék kérdezni, de sajnos lejár az időnk, még annyit segíts a nézőknek, illetve nekünk, hogy hol találhatunk meg benneteket. Hát minket a gyöngyösi őstermelői piacon találtok bent, a csarnokban is vagyunk, és kint a őstermelői részen is. Köszönjük. És hát nagyon szépen, jó munkát. Köszönöm szépen. Meg jó időt, jó időszakot. Úgy legyen, így köszönjük van. Szépen. Igen. Most pedig nézzük meg a Szomszédom a felügyelő sorozatunk következő részét, ismerjük meg a hármas körzet felügyelőjét. A Szomszédom a felügyelő elnevezésű programot a Gyöngyösi Városrendészet indította el 2021 őszén. A program célja, hogy a lakossággal megismertessék a rendészek munkáját, és ezáltal növeljék a bizalmat a közterületfelügyelők iránt. Gyöngyösön 10 körzet van. 10 részből álló sorozatunkban a körzetek megbízott felügyelőit ismerhetik meg munka közben. Jó napot kívánok, ez itt a Szomszédom a felügyelő következő része, mellettem pedig Binder László áll, aki gyöngyösen a hármas körzet megbízott felügyelője. Szervusz, köszöntelek! Én is köszöntelek téged, jó napot kívánok! A hármas körzet az hol helyezkedik el a városban? A domb és a új lakópark a gyöngyös kimenete felé levő részen, a Kálvária lakópark. Hát a domb város részről azért lehet azt tudni, hogy talán úgymond az egyik legnyugodtabb része ugye a városnak, hogy általában itt fordul elő a legkevesebb probléma. Mégis ennek a körzetnek mi a sajátja, mondjuk, hogyha ilyen szabálysértéseket nézzük, mi az, ami előfordul? Hát legkevesebb, és hát inkább a kevesebb előforduló esetek közé tartozik a zöld területen való parkolás, meg azok a parkolások, ahol szabálytalankodnak az emberek. De most az utóbbi időben, hogy egy-két bejelentés történt, és ebben intézkedéseink voltak, ez is egyre jobban visszahúzódik. Na, az nagyon jó. Akkor most kimegyünk ugye a helyszínre, igen, és járőrözünk egyet tulajdonképpen. Rendben. Menjünk. Nagyon kevés az olyan incidens, amit bejelentést vonna maga után. Egyetlen egy volt egy időszakban a kukázós egyének. Guberálósak akkor inkább. De mivel ők egyik-másik már annyi bírságot kapott, hogy nem jön erre, a másik fele meg lehet, hogy a bírság nem kifizetése miatt már olyan helyre van téve, hogy nem tud ide feljönni. Tehát akkor az eredményes intézkedésnek köszönhetően ők azért elmaradnak ők is már. Nagyon nyugodtnak mondhatom. Mit lehet tudni erről a területről? Ezzel volt, hogyha jól hallottam, akkor régebben volt valami gond. Igen, mert a kerítést hátrább vitték, mert a kerítés közelebb volt, és a háló olyan közel volt a kerítéshez, hogy mi nem találta el a kaput lövés, a gyerekek játéka közben, de puffant. Annyira puffantott fogott tőle a drótkerítés, hogy a környező lakókat zavarta. Gondolom, hogy este ilyen 9-10 órás időpontban már azért ez zavaró volt. Ezért volt az, hogy nem szabad 9 óra után, csak hát ez a nyári időszakban gond, mert melegben nem tudnak a gyerekek kijönni, akkor lehetne, csak akkor meg már a lakókat zavarja, és akkor átalakították, úgyhogy most már 9-ig nyugodtabban lehet játszani, mert nem búg annyira a kerítés, a háló erőrébb került, és nagyon-nagyon erősnek kell lenni annak a lövésnek, ami a jobban eltalálja. Tehát, hogyha valaki nyáron mondjuk 4-10-kor lejön be futballozni, és mondjuk hát általában ugye jól tudom azt, hogyha első alkalommal történik, akkor akár még figyelmeztetéssel is megúszhatja, de hogyha mondjuk esetleg már többször is találkoztunk vele, tudjuk, hogy ilyen visszaeső ilyen szempontból sorozatos elkövető, akár még az is lehet a vége, hogy 50 000 forint bírsággal távozik. Igen. Itt helyszíni bírságként, és ha esetleg nem hajlandó elfogadni a helyszíni bírságot, hogyha ugyanezt a hivatal felé be kell jelenteni, ott már úgy kezdődik, hogy
50-től 200 ezer forintig terjedő bírsággal sújtható. Akkor nem is az 50 ezer forint a plafon. Tehát de a helyszíni bírság is letérve. Csak hogyha nem fogadja el, mert van olyan, azt mondja, hogy ő nem hajlandó aláírni a helyszíni bírság tömböt, akkor ezt nekünk egy bejelentéssel kell érni a szabálysértési előadó felé. Ott viszont már 50-től 200 ezerig terjedhet a bírság összege, ugyanarra magánszemély esetében. Átsétáltunk ide a Hattyútérre, itt vagyunk most ténylegesen a Hattyútéren, ugye itt volt régen egy probléma, nagyon sok volt itt a macska, már annyira, hogy ugye zavarta az itt élő lakókat. Igen, akkor több bejelentés is volt a lakók részéről, hogy itt macskaetetés fog itt, meg nagyon sok macska jár a környéken. Abba intézkedtek a maga a hivatal, nem is mi intézkedtünk, hanem a hivatalon belül van ilyen állat, tokkal kapcsolatos ügyintéző osztály. Intézkedtek, és szinte nullára eltűnt, már nem nagyon látni semmiféle, sem macskát, azt mondjuk esetleg még elvétve, de azt, hogy itt etetik, azok az edényzetek, azok teljesen eltűntek. A másik ugye pedig az, hogy hát azért a Dombon nagyon sok kutyatartó van, szinte majdnem folyamatosan lehet találkozni az utcán kutyákat sétáltató emberekkel. Na most azt tudjuk ugye, hogy egy felelős kutyatartó, amikor leviszi az ebéd sétálni, akkor hát amit a kutya ott hagy maga után, azt ugye össze is kell szednie, ugye illik is egyrészt, ugye tehát erkölcsileg is ezért ez azt gondolom, hogy így lenne a helyes, de hát ugye ezt szabályozva is van, tehát erre ugye rendelet is van. Igen, hogyha valakit tetten érünk, hogy az állat által okozott terület befennyezését nem takarítja el, akkor ellene szabálysértési feljelentés vagy bírságot is lehet kiszabni. Ez itt mennyire jellemző ezen a területen esetleg? Hát annyira nagyon nem, tehát mindig vannak kirívó esetek, azok, akik csak azért tartják az állatokat, hogy visszatérek a Covid időszakra, hogy sokan azért vettek kutyát, mert a kutyával ki lehetett jönni, és mindent további nélkül lehetett sétálni, akár a kiárási idő utáni időben is. Egyesek szerint egy pórázt is elég volt venni, mert hogyha ott volt a póráz, és esetleg megkérdezte valaki, hogy rendőr, vagy kutyát. Pedig igen, akkor a kutyát keresi. De nem jellemző egyébként, hogy az emberek nem szedik össze, és hogy ez a pár kirívó eset, de úgy, hogy bejelentést, hogy valahol notóriósan ott hagyták volna, ilyen még nem nagyon jelentkezett. Mi is, ahogy járjuk a területeket is, ha észlelünk ilyet, intézkedünk benne. Előfordult-e már, hogy innen érkezett valami bejelentés valami lakótól, hogy hát zavar? Ebből még nem. Nem, tehát hogy akkor is tulajdonképpen mondták, hogy zavartalom. Annak ide egyetlen egyszer működik. Volt, hogy valamelyik elem meg volt sérülve, annyit jelentettek be, úgyhogy akkor le kellett, azt hiszem azt a hátsót, le kellett kordonoznunk, mert valami miatt eltört benne, és azt kellett javítás, annyi az ideig, de egyébként nem jellemző. Itt vagyunk az Aranysas utcában egy szeméttárolónál, azért sétáltunk el ide, mert azért, tehát attól függetlenül, hogy a Domb az egyik legnyugisabb része területe a városnak, itt is fordulnak elő azért szabálysértések, mint például mondjuk a gubereállás. Hát ez mindig is sarkalatos pontja volt Gyöngyösnek, de mivel hogy elég komoly mennyiségű bírságot kiszabtunk a utóbbi két évben, egyre kevesebb lesz az, aki még mindig a kukázáshoz nyúl. Akkor elmondható, hogy azért itt is az intézkedéseknek köszönhetően visszaszorult azért igen, a gubereállásoknak a száma. Milliós nagyságrendű az a bírság, ami ki lett szabva azért ezeknek az notórius kukázó egyeneknek. Sok helyre ki van írva, hogy a szemétszállítási napon ne zárd vissza. De amikor már látják, hogy elvitték, kiürültek, akkor ha visszazárják, akkor ezzel is segítik a munkánkat, hogy ha nem tud bejutni, akkor kisebb az esélye az, hogy kukázni tud. Köszönjük szépen. Minden Lászlónak köszönöm szépen, hogy végigvezetett minket itt a hármas körzetben. Önöknek pedig a figyelmet köszönöm. Találkozunk legközelebb. Addig is nézzék a Gyöngyösi Televízió műsorait. Viszontlátásra. Viszontlátásra. El
előző adásunkban még a Farsangé volt a főszerep, ugye, aminek a része a torkos csütörtök, amikor egyébként is többet eszünk, meg jó kis zsírban gazdag, meg hát hadd szóljon ételeket. Te is készítettél ugye nekünk egy remek fánkot, hát az sem ehhez az időszakhoz van, amiben most vagyunk éppen. De most itt van ugye a böjt, és most erről fogunk egy picit beszélgetni, és köszöntjünk itt a stúdióban Balogh Gyula plébános urat. Köszönjük szépen, hogy itt van velünk. Én is köszönöm a meghívást. Meddig tart ez az időszak? Mettől meddig a böjt időszak? Gyerekekkel próbáljuk megjegyeztetni, hogy 40 napig, de igazán húsvétig, ha megszámolják a naptárt, több nap van, mert a vasárnap sose böjti nap. Tehát azért 40 a hétköznapokat jelenti. Ez a hamvazó szerdától tart, hát a régi hagyomány szerint egész a föltámadásig, tehát nagy szombat este van a nagy ünnep, a lezárás és szenvedésének halálának a föltámadás megünneplésével, és ez addig tart gyakorlatilag. Ebben van két szigorú böjt, mint a hamvazó szerda volt, és van a nagy péntek. Annak a tartalma, hogy 18 éves kortól kezdve, megkezdett 60 évig, háromszor szabad étkezni, és egyszer jól lakni, és nyilván ez a két nap szigorúan, meg a nagybőti péntekig is hústilalmat jelentenek. Tehát akkor most már egy kicsit ugye mondhatjuk azt, hogy lazult, hát annyiban lazult maga ez a fegyelem, mert ugye mint régen, ugye itt a műsor előtt is beszélgettünk, hogy ugye régen mindent elpakoltak, még csak hús se érhetett a vágódeszkához, tehát így semmi. Így volt, a gyerekkoromban én is ezt éltem át, hogy vallásos volt a családunk, és valóban így volt, vagy a görögkatolikusok között lelkipásztorkodtam Szabolcsba, ott a teljes dolgokat is félrerakják, meg ami a tojás, az sem, tehát az még szigorú, a mai napig is így tartják a görögkatolikusok. Böjtnek hívjuk, de igazából főleg a mai helyzetben egészen más a jelentése ennek az időszaknak. Hát igen, mert én jobban szeretem azt mondani, hogy ez bűnbánati időszak. Ez az időszak, amiről beszélünk, a nagy böjt. A bűnbánatba tartozik bele a böjt is, hogy böjtölnöm kell, de azért jobb, mert a bűn benne van a bűnbánat szóba, és igazán ebben a 40 napban próbáljuk valahogy Jézusnak viszonozni azt, amit ő elvállalt az emberiségért. És ezt valamilyen szeretettel kéne kifejeznünk iránta, mert ő a szeretetből vállalta. Mindig mondom gyerekeknek is, hogy Jézust provokálták a keresztény, hogy szálljon le, tegyen csodát. Meg tudta volna tenni, de talán ezt föl se tudja fogni emberileg, hogy mit jelent, hogy a szeretetből vállalja. Mert mondjuk az atya úgy küldte, hogy annál nagyobb szeret nincs, mint aki odaadja az életét, és a saját fiát odaadta a mennyei atya. És ebben a nagybőtben most ez kap hangsúlyt általában, hogy próbáljuk a böjtöt is szeretettel megélni. Tehát nem sanyargatni akarjuk, hanem legyen motivációja az Isten Jézus iránti szeretet bennünk. És nyilván ebben benne, hogy lehet, hogy édességet nem eszem, és ahogy mondjuk is, hogy már a szigorú böjt egyik elmúlt, és majd jön a másik a nagypéntek, de ekkor már, de továbbra is valaki egész nagybőtben nem eszik süteményt, vagy esetleg napokat kinéz, hogy ekkor nem nézek. Ezt még a gyerekek is szívesen vállalják. És olyan nagyon hangulatos tud lenni a gyerekek számára is, hogy most nem, és akkor a következő hittanóra beszámolunk arra, hogy sikerült. És a másik is, ami beletartozik a bűnbánatba, hogy önfegyelem, tehát meg önfegyelmezésem a imádságon keresztül Isten iránt is, magam iránt is, tehát hogy Isten imádat, ebbe is, hogy szeretetből tegyem, hogy akár többet imádkozom. Vagy nyilván a gyerekeknél, akit az ember tanít, hogy elég azt megkérni, hogy reggel vagy este, tartsd meg! Az ember ismeri már annyira őket, hogy reggel siet, anyukelt, stb., hogy nagyon humorosan elmondják a reggel indulást, és nincs idő. És akkor mindig humorosan mondtam, szoktam volna a kislányoknak is, vagy a fiúknak is, hogy vagy szemüveget visel ott, ahogy beszélgetek vele, vagy éppen egy hajráfot látok. Figyelj, most anya szokott fésülni már? Nem. Na, mondd akkor, hogy megfésülködsz, akkor is mondhatsz egy mondatot Jézusnak, és most nagybőjtve ne felejtsd el. Vagy este. Ezt el szoktam mondani a családi élményeimet, hogy anyám még letettek, apámmal együtt bennünket, négyünket, hogy azt mondja, kisfiam, csak arra szokd meg, hogy legalább egy keresztet vesz a párnádra. Lehet, hogy fáradt leszel. És nagyon érdekes, hogy hát ők már nem élnek, de hogy mai napig is automatikusan jött egy
hogy elmondom a papi zsolozsmába, ami kell ilyenkor HS imádság, de nem marad el a keresztlet is a párnámra. Még lehet, hogy fél álomban vagyok már. Na teszek azok, amiket az ember örömmel vállalhat, és nem egy teher, hogy most többet imádkozom, nem a többlet jut eszébe az embernek, hanem valamivel viszonozom Jézusnak a szeretetét, hogy szenvedett, meghalt és föltámadt, és ugyanígy van a jó cselekedetekben is. Ez egy annyira szép megközelítése egyébként. Ez egészen más megközelítése. Igen, nagyon, hogy tényleg nem csak azzal, hogy most az ember ugye elhagyja például a húst, de ugye, ahogy említette, hogy tényleg egyénenként, hogy valamit teszek. És hát ugye itt van egy fontos kérdés. Pont ugye túl vagyunk egy két éves Covid időszakon, ugye akkor is nagyon sokat imádkoztak, hogy megszűnjön ez a világjárvány. Most pedig ugye van egy közel országunkhoz egy háború, ahol ugye ilyenkor elgondolkodik, akarva akaratlanul is megáll az ember, és elgondolkodik nagyon-nagyon sok mindenen. Az is egy vállalás lehet, hogyha én azt mondom, hogy többet imádkozok, többet gondolok rájuk? Persze, meg lehet a tartalmát határozni, de csak most lehet, hogy beteg az, valami családtag azért is imádkozik, de van itt egy háború, ami hál' Istennek idézővel távol van tőlünk, vagy közel is van hozzánk, tehát attól függ, hogy közelítjük meg, hogy ne lehetne. Tehát éppen tegnap zoomoztunk a paparátommal, aki munkácsi helynök is volt most, de ott van a püspök mellett. És kérdeztem, hogy múlt héten együtt voltunk lelki gyakorlaton. És szerdán kapta a hírt püspökétől, hogy azonnal jöjjön vissza. Tehát nem maradott péntekig, mert lehet, hogy határt lezárják. Akkor volt ez az indulás, ez a háború is. Azonnal hazament, és hát az a zoomon keresztül. És azt mondta, hogy hát egy puskalövés nem volt még Kárpátalján. Szerencsére. És a püspök előrendelte az Egyház megyébe, hogy kenyéren és vízen két nap. Szerda és péntek. És a hívek megtöltik a templomot. És ha nem is így vettük át, de azóta, mivel személyesen informált István barátom, hogy ez ember többször szentmisében is kitér egy fél fohásszal rá, hogy most a kárpátaljaiakért, ott a magyarokért, az ukránokért, akiket most, vagy az ember megdöbben ezen, és ezeket is elmondja az ember élményeket, hogy ki ebből már 400 gyereket az állami intézményünk kimentettek, hogy nehogy beindul a repülők, vagy akármilyen módon lövik, hogy azok védett helyre kerüljenek. És ott éppen egyik ismerős magyar kislány is ott van a Foglalre mozgalomból, vannak elkötelezett lányok, meg fiúk is, és ők ott élnek Kijevbe. Most visszajöttek munkácsra, de előtte ezt a feladatot elvégezték, hogy a 400 gyereket átmentették egy védettebb helyre. Na, ezek a jó cselekedetek, tehát jó, ő nekik nagyon-nagyon jó, de ha szabad személyeskednem, nem magamra gondolva, hogy reggel idejöttem. És hát ebben, hogy ma reggel én prédikáltam a misin, én misiztem, és mondom, mi jót tehetnék, még ide érek a tévéhez, vagy a stúdióba. És itt a Puki Mihály út, itt ahogy jövünk le a polgármester hivatal mellett, és egy hölgy, egy 40 évkör, hogy megszólít, hogy tessék már segít nekem, nem tudom, hol van a munka közvetítő iroda, vagy lehet, hogy önök tudják, hogy hol van itt a Puki Mihály. Igen. És mondom, én nem tudom, én se, hát én nem jártam ott, de mondom, tud házszámot? Azt mondja, igen, de nem lát sehol három számot. És akkor mondja, keressük meg, mert láttuk, hogy ott van őt, akkor utána tényleg ott van az ablakban. És ez azért volt érdekes az asztalat, hogy hát igyekeztem, hogy időre érjek ide, meg lehet, hogy sorba kell állnunk, mint kellett is, de hát mégis, ha szabad, akkor mindenelőbb meglegyen ez a felvétel. És ez a kis cselekedet is már hozzátett a naphoz. Hogy végig is nem késtem el, még a Kamilatyával tudtam beszélgetni, és a lelkemet meg eltöltött egy öröm, hogy valakinek segítettem. Atya, köszönjük szépen, hogy itt volt, és hát szerintem nagyon, nagyon sok mindent lehetett ebből a pár gondolatból. Igen. Meríteni mindenki számára. Köszönjük szépen. Én is köszönöm szépen. Még főleg, hogy mosolyogtunk egymásra. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Ennyi volt sajnos már a Nápoly. Megint eltelt egy adás. Igen, nagyon-nagyon gyorsan és nagyon sok érdekes témával vártuk ma önöket. Aki szeretné adásainkat, visszanézheti a Gyöngyös Televízió YouTube csatornáján. Egyebek mellett megtalálja a Nápolyt is. További szép estét és kellemes hétvégét kívánunk önöknek. Viszontlátásra!